Rudolf Steiner munkás előadások második kötet. Egészségről és betegségről. Az érzékelés tanának szellemtudományos alapjai. Ma semmiféle kötelezettséggel vagy felelősséggel nem jár egy tárca, vagy akár egy vezércikk megírása. Kedvesen el lehet vele szórakozni, hiszen nézzenek csak meg egy újságcikket, ami 1912-ben íródott, és hasonlítsák össze egy mai cikkkel ugyanattól az újságtól. Egészen furcsa kép kezd kialakulni a szemeik előtt. Az újságcikkeket elfújja a szél. Senki nem foglalkozik velük később. Ezért bárki bármilyen érdekes megszólalást megenged magának. De aki felelősséggel teszi mindezt, aki nem fabrikál bele a nagyvilágba mindenféle irományokat, hanem felelőssége tudatában beszél, az nem légből kapott dolgokat mond. Az tudja, hogy mindez csak handabanda. A dolgok már csak ilyenek, és így lehet róluk beszélni. Éppenséggel vigasztalan, ha az embereknek már egy új gondolatuk sincsen. Pedig amire mindenekelőtt szükségünk lenne, azok az új gondolatok. Ha nem találunk új gondolatokat, akkor minden veszendőbe megy. Nem tudom, hogy itt is használják-e azt a kifejezést, hogy veszendőbe megy. Ma Németországban egy fogkefe 215 márka. Mi ma 215 márka? Még egy frank sincs. Vagyis ez tulajdonképpen egy olcsó fogkefe. De honnan vegyem ma egy ember 215 márkát? És minden más is ugyanilyen drága. Ma már senki sem engedhet meg magának például egy esernyőt. Amikor Bécsben voltam, egyszer autóval utaztam, mert nagyon sietős volt a dolgom. Ünnepnap volt, és sietnem kellett. Körülbelül olyan messzire mentem, mint ide Dornach vagy Oberdornach, nem messzebb. Mikor megkérdeztem, mennyibe fog kerülni, 3600 koronát mondtak. Ez ma 10-szerese lenne. 36 000 koronába kerülne ma ugyanez az út. Ezeken a dolgokon mutatkozik meg a teljes fejetlenség, mert ezzel minden nap szembesülünk. De ez a fejetlenség az összes többi dologra is kihat, csak azt az emberek nem látják. Végül is, ha egy rövidke autóút 36 000 koronába kerül, akkor legalább 500 000-es címleteket kellene nyomni. És ha 360 000 koronába kerül, akkor 1 milliós címleteket kellene nyomtatni. De a viszonyok ezzel mit sem változnak. Semmi más nem változik, mint az, hogy azok az emberek, akiknek ma még van némi pénz a bukszájukban, azoknak holnap semmi sem lesz. És hogy azok, akik ügyesen spekulálnak, holnap megduplázzák a pénzüket. De ezzel még semmi más nem tettek, csak pénzzel spekuláltak. A valuta és pénzkereskedés tényleg semmi másra nem jó, mint hogy az ember fejtörés és munka nélkül pénzhez jusson. Ha a világon mindenki abba hagyná a munkát és ellepne minket a deviza spekuláció, akkor minden összeomlana. Ezen a módon tehát nincs mit tenni. Minden azon múlik, hogy végre rájöjjenek az emberek, hogy újra olyanok legyenek az ország élén, akik értenek is valamit a világ dolgaiból. De ehhez már az iskolában hozzá kell fogni. Ez sürgősen szükséges, hogy ehhez az iskolában hozzáfogjanak. Mert ott a legszükségesebb, hogy értsenek valamit a dolgokhoz. Nemrégiben a következőt láttam egy tankönyvben. Egy számtangyakorlat volt tanároknak. Bemutatom önöknek ezt a feladatot, és jelentéktelennek fogják találni. Pedig ez a számtalan feladat, amit ebben a könyvben találtam, az egyik legfontosabb dolog a világon. Van egy ember, aki 85 és 2/12 éves. Egy, aki 18 és 7/12 éves. Egy, aki 36 és 4/12 éves. Egy, aki 33 és 5/12 éves. Hány évesek ezek az emberek összesen? Ezt kell a gyerekeknek kiszámolni. Ezt ajánlja a tankönyv. Most kérdem én, uraim, ha ezt a gyerekek kiszámolják, már pedig derekasan kiszámolják, hogy 173 és 6/12 év, mit jelent ez? Hol találjuk ezt a világban? Kinek lesz szüksége rá valaha is, hogy ezt kiszámolja? Ha azon gondolkodunk, hogyan adhatnánk mindennek legalább a leghalványabb értelmet, akkor azt kell mondanunk, hogy az első személy éppen meghal, amikor a második születik, és a második éppen meghal, amikor a harmadik születik, stb. Akkor legalább azt megtudjuk, hogy hány év telt el az első ember születése és az utolsó halála között.
de soha nem fog előfordulni, hogy valaki ezt így kiszámolja. Most képzeljék el, hogy a gyerekeknek ezt a feladatot adják, ami a leglényegtelenebb dolog, amit el lehet képzelni. A gyerekek pedig kénytelenek rákényszeríteni az elméjüket, hogy valótlan dolgokat számoljanak. Az az ember, aki ezt kitalálta, hallhatta valahol, hogy az ember képes az összeadásra. Most azonban tegyük fel, hogy egy ember megszületik, majd 14 és fél évesen iskolába megy, majd 9 és fél évet tanul, majd 3 évig vándorol, végül megnősül, és 4 év múlva gyermeke születik, aki most 22 éves. Ha mindezt összeszámoljuk, megkapjuk, hogy az illető 49 éves. Ez egy valós feladat. Ilyen matek példákat kellene a gyerekeknek adni. Ez bevezeti őket az életbe, ha ilyen példákat az életből veszünk. Ez minden kapcsolatra kiterjedne. Különben csak órákig ülnek a gyerekek egy olyan példa fölött, ami az életben erősen fordul. De ha ma mindezt elmondják egy embernek, még csak nem is sokkolja őt. Azt mondják, semmi sem függ attól, hogy ezen vagy azon tanul-e meg a gyerek számolni. Egyáltalán nem találják ezt rendkívül fontosnak. De ez az, ami elsősorban fontos. Mert ha ilyen badarságok állnak a tankönyvekben, akkor azok az emberek, akik ezekből a könyvekből tanultak, később csupa esztelenséget fognak beszélni. Ebből láthatják, hogy az viszont nem handabanda, amikor azt hangsúlyozzák sokan manapság, hogy a nevelést meg kell újítani. Abban a nevelési rendszerben, amelyről én beszélek, a gyerekek mindent az életből vett példák alapján tanulnának meg, a kezdetektől egészen végig, egyenesen belenőnének a valóságba. Ezek a dolgok azok, amik számítanak. Ezért mondhatjuk el, hogy amennyiben az emberek úgy folytatják, mint eddig, akkor teljesen biztosak lehetünk benne, hogy csak a régi nóta fog tovább szólni, és mindenki azt tehet, amit csak akar. Annyi újságot alapíthatnak, amennyit csak akarnak, ha ugyanabban a szellemben írják őket, akkor ugyanolyan kaotikus marad minden. Ezért annyira fontos manapság olyasmivel foglalkozni, amivel újra gondolkodó embereket lehet nevelni, hogy az iskolában ne fordulhasson elő ilyen példa és olyan tanár, aki ezt kiszámoltatja velük. Minden más tantárggyal is ugyanez a helyzet. Így tanulják a gyerekek a nyelvet, a természettudományokat és a szociális tudományokat. Mindent teljesen elzárva a valóságtól. Már meséltem önöknek, hogy amikor Angliában valaki elnyeri a Master of Arts címet, akkor kap egy középkori öltözetet, ez egy középkori szokás. Legalábbis néhány évszázada még jelentett valamit. De ma semmit sem jelent, ha valaki kormányzati tanácsnok vagy ilyesmi. Nem jelent semmit. Ez a különbség. Azokban az országokban, ahol volt forradalom, ott sem lett jobb. Semmivel sem lett jobb. Világossá kell válnia az önök számára, minden attól függ, hogy a nevelés és az oktatás alapjaiban megváltozzon. Ez az, amire szükség van.